Tisztelettel és szeretettel köszöntöm stúdiónkban Márton Ibolya asztrológus. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm, hogy hívtatok. Először is olyan kérdésem lenne, hogy mi is az, hogy tudathang? Egy mozaik szó, amit én találtam ki. Mégpedig azért, hogy megpróbáltam lefedni egy szóval, még ha összetett szó is, mindazt, amit hivatásomnak érzek, amit tevékenységként végzek, vagy szeretnék még jobban végezni. És így ezt az összefoglaló nevet találtam. Mivel én női testbe születtem, ezért így adta magát a lehetőség, a buddhizmus használja a csengőt a női minőség jelképeként, a csengőnek hangja van, és így lett tudathang, a tudatosságnak a hangja. Hogyan kapcsolódik ez, vagy hogyan tudja becsomagolni mondjuk az asztrológiát, vagy azokat a tevékenységeket, amiket végzel? Igen, nyilván amikor először hallja valaki, akkor nem tudja, hogy mire gondoljon, de ez nem is baj, hát hogyha az érdeklődése felkeltődik, és hasonlókat kérdez, mint te. Az asztrológiát azért tudja becsomagolni, mert az asztrológiát két dologra használom. Én úgy gondolom, hogy erre a két dologra teljesen alkalmas, az önismeretre, és ennek folyamányaként az önfejlesztésre, valamint az időzítésre. Tehát, hogy mikor, minek van az ideje. Hogyha ezekre használjuk, akkor az asztrológia egy létra, egy eszköz. És így azt gondolom, hogy így belefér abba, hogy tudathang, hiszen hogyha tudom, hogy én milyen minőségekkel rendelkezem, és milyen minőségekben fejlődhetnék, akkor arra tudatos vagyok. Hogyha ezt a tudatosságomat én, mint egy belső szót meghallom, akkor azt meg is tudom jeleníteni. Igazából az a hivatásom, hogy ebben segítsem az embereket, erre tettem fel ezeket az éveket. Itt az időzítésre egy kicsit visszatérnék. Mit is jelent ez, hogy időzítés? Miket szoktak ezzel vizsgálni, és hogyan kell ezt kiszámolni? Semmi ördöngösség nincs bele, mivel egyszerűen a bolygó mozgásokat meg kell nézni, és azt össze kell vetni a saját születési képletünkkel. Mennyire pontos születési képlet kell? Teljesen pontos, ami azt jelenti, hogy lehetőleg óra percre jó, ha tudja az ember, hogy mikor született. Hogyha nem, akkor egy bizonyos időintervallumon belül be lehet pontosítani. De ugye az a legbiztosabb, hogyha anyuka felnéz az órára és látja. Tehát ez megkérdőjelezhetetlen. Vannak olyan radix horoszkópok, amikor szükséges a pontosítás, mert az aszcendens jegyhatárra esik, mert nem mindegy, hogy az a bolygót melyik házhoz tartozik, ilyesmi. Van olyan is, amikor nem számít, hogy ott 2, 4, 5, 6 fokkal eltérő az aszcendens helyzete vagy sem. Azért jó, hogyha pontos születési képletünk van. Miket szoktak ilyenkor általában meghatározni? Melyek azok az jeles események, amikre általában kíváncsiak az emberek? A kérdés nem így tevődik fel, hanem a kérdés úgy tevődik fel, hogy minek van az ideje. Mert ideje van dolgoknak, és azok támogatottak, vagy sem. Tehát hiába akarom én a saját önző fejem után menve, hogy mit akarok elérni, hogyha annak nincs ideje, akkor csupa akadályba botlok. Ez azt jelenti, hogy ha mondjuk egy mennyasszony elmegy, és kíváncsian kérdezi, hogy az augusztus 19-e az megfelelő-e a házasságkötésre? Akkor vagy azt mondjuk, hogy jaj, de nagyszerű, vagy azt mondjuk, hogy keressünk mást, igen. Igen. Leginkább most már értem a kérdésedet. Lehet erre használni. A leginkább, amit kérdeznek, az a műtéti időpontok, hogy jó vagy nem jó, támogatott vagy akadályoztatott. Valóban esküvőt is szoktak, de leginkább, amit érdemesnek tartok én is nézni, az az év minősége. És itt a személyes évről beszélek, ami azt jelenti, hogy a születésnapunk és óra percünkre készül egy segédhoroszkóp, és az megmutatja az előttünk álló személyes évnek a minőségét. Tehát, hogyha valaki szeptemberi születésű, akkor szeptemberben kezdődik a személyes éve. És megmutatja, hogy mi az az életterület, ahova magától megy az energia, mi az, ami akadályoztatott, hol milyen hatások mutatkoznak.
Úgyhogy igazából úgy kezdődik, hogyha egy mennyasszony eljön időpontot nézetni, hogy megnézzük a mennyasszonynak a születési képletét. Lehetőség szerint a vőlegényét is, hogyha hozzájárul ehhez. A két képletet érdemes összevetni, ugye, hogyha párkapcsolati téma van, vagy bármilyen emberek közötti kapcsolat. Hogyha a két képletet összevetettük, akkor már lehet megfelelő időt keresni egy eseményhez. Vagy megnézni, hogyha biztosan tudjuk, hogy egy esemény mikor van, akkor meg lehet nézni, hogy na, akkor milyen hatások érvényesülnek. Mennyire pontosan tudja az asztrológia meghatározni azt, hogy milyen évünk lesz? Tehát én most arra gondolok itt, ugye olvasunk napi horoszkópokat, amik azért általánosságban jegyekre mutatnak rá, de hogyha személyesen egy tanácsadásra elmegy egy érdeklődő ember, akkor mennyire pontosan tudja megmondani mondjuk azt, hogy milyen egészségügyi állapotban lesz, vagy párkapcsolatilag milyen lesz az éve? Ennyire pontosan meg tudja határozni? Óckodnék attól, hogy pontosan meghatározzak én bármit. Energiaminőségek mutatkoznak meg. Viszont a horoszkópból nem derül ki, hogy akinek a képletét nézem, az milyen tudatossági szinten van. Tehát, hogy ő hogyan fogja azt megélni. Különböző tudatossági szinteken pedig különböző eredmények jönnek létre, amik meghatározzák a továbbiakat. Tehát arról lehet beszélni, mondjuk, hogy abban az évben támogatott-e a párkapcsolatban az elköteleződés. Erről lehet beszélni. Azt nem lehet azt mondani, hogy ha most nem házasodtok össze, akkor soha többet. Vagy most ne házasodjatok össze, mert majd jövőre. De azt lehet esetleg mondani, hogy most ilyen és ilyen hatások vannak, ezeket fel kell tudnotok dolgozni. Például most a jelenlegi időminőségben nagyon erőteljes plutói hatások vannak. Hosszú hónapok óta. Igazából a tavalyi évnek az első felét is meghatározták, de sokkal durvábban most a tavalyi év utolsó És ez mit hónapjait. jelent, hogy plutói hatások És már is mondom, tehát amikor ilyen hatások vannak, akkor az embernek nagyon sok mindenben átértékelődnek a dolgai. Vagy magától, mert megteszem a lépést hozzá, vagy az élet úgy hozza, hogy muszáj legyen. Na most ilyen időminőségben elköteleződni, az nagyfokú önismeretet igényel, hogy aztán tényleg egy hosszú és boldog párkapcsolat jöjjön ki belőle. És ugye egy születési képletben nem látszik. Tehát érdemes elbeszélgetni, éppen ezért személyes a konzultáció. Élőszavas. Mert tudni kell, hogy a másik hol tart, mik az elképzelései, és ahhoz. Most beszéltünk itt arról, hogy erős a plutói hatás, a 2017-es évre mi lesz a jellemző? Ki lehet ezt így jelenteni? Hát ugye egy év 12 hónapból áll, és csak egy naptári év kezdődött most. Tehát ez egy konszenzus, hogy január 1-én új év kezdődik, asztrológiailag ez nem kezdet. Nekünk, embereknek mégis egy új kezdet. Mert egyébként szoktunk olvasni olyat is, hogy éves előrejelzés, éves asztrológia. Igen. Idén mi várható? Mindjárt mondom azt is, de azt hadd mondjam el, hogy ha asztrológiailag nézzük, akkor például a kos jegybe, tehát a napnak a kos jegybe lépésére érdemes, meg a rák, meg a mérleg, meg a bak. Tehát amikor kardinális jegybe lép a nap, azokra az időpontokra érdemes felállítani horoszkópot, amelyek hosszabb időre mutatnak eseményeket, vagy minőségeket asztrológiailag. De meg lehet nézni, így ahogy te is kérdezed, az egész évet. Egy picit előre futtattam én is, hogy belelássak ebbe, és azt kell mondanom, hogy az év nagy részét továbbra is a Plutó fogja meghatározni. Mindjárt lefordítom ezt szavakra is. Igen, mert én mondjuk nem értem. Igen. A Jupiternek, az Uránusznak és a Plutónak a hármasa, valamint a Szaturnusznak a játéka határozza meg továbbra is az év nagy részét. Emiatt továbbra is a leginkább azzal szembesülünk, hogy mindaz, amit gondoltunk a világról. Van, akinek mindaz, van, akinek csak részterületei az életének. Tehát a látásmódunk, a hitrendszerünk górcső alá fog kerülni. Felül kell bírálnunk sokszor. Mondhatnám azt is, hogy omladozik a kártyavárunk. Meg kell keresnünk a stabil alapjainkat. Én is látok olyanokat, hogy 2016 minek az éve volt, meg 2017 minek az éve lesz.
és furcsálom, hogy ilyeneket le tudnak írni. Én nem merném. Egyrészt, mert személyre szabott, másrészt, mert az energiák 12 hónap alatt azért változnak. És bár az év nagy részében tényleg egy nagyon jelentős önmunkát igényel, leginkább az év már, hogyha nem elszenvedői akarunk lenni az eseményeknek csak. Aztán kioldódnak azok a feszítő fényszögek, amik hozzák ezeket a hatásokat, és akkor meg más hatások lesznek, tehát egy picit könnyedebb annak, aki az önmunkát elvégezte, vagy lavinaszerű annak, aki nem. Tehát a Plutó az azt jelenti, hogy önvizsgálatot kell végeznünk? Erősen javasolt. A Plutót azt úgy nevezzük, hogy a halál és újjászületés bolygója. A görög mitológiában Hádész a neve, amit nem mernek kimondani, ugye, ezért Plutónak nevezik. Az alvilág istene, a holt lelkeké. Mindig mindenkit a tanfolyamokon is és a konzultációkon is arra biztatok, hogy olvassák a görög mitológiát. Nagyon sok minden kiderül, mert archetipusokkal dolgozik, ugyanazokkal, mint az asztrológia. Tehát Hádész történeteiből úgy felsejlik, hogy mi az a minőség, ami most él. Mi az, ami zavar bennünket, mik azok az erők, amik valójában munkálnak. Nehéz megfogni a plutói energiát, láthatatlan. Transzcendens bolygónak mondja az asztrológia. Még azt is mondják, hogy olyan, mint a homeopátia. Minél messzebb van, annál inkább hat. Nem szeretjük felismerni magunkban ezeket az erőket, mert pusztító, mert romboló. Ugyanakkor meg ahhoz, hogy valami új szülessen, ahhoz ugye meg kell halni a réginek. Tehát ha azt akarjuk, hogy valami jó születhessen, akkor érdemes méltó módon megválni a régitől, saját szándékunkból. És az élet azért többnyire megmutatja minden ember életében, ezen vagy azon az életterületen, ez nyilván változó, hogy hol kell elengedni a dolgokat, hol kell feldolgozni a múltat. Tehát összefoglalva igazából a 2017 az az elengedés és a befogadás éve lesz? Lehet azt mondani, igen, lehet így is mondani. Elengedés ugye annak, aki hajlandó elengedni. Mert hogyha nem vállalja fel ezt az önvizsgálatot, akkor az elengedés helyett szenvedés lesz. Hát én kívánom azt, hogy a 2017 ne szenvedés legyen, és nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Örömmel voltam itt, köszönöm szépen.